Szevasztok, üdvözlök minden kedves egybegyűltet! A mai epizódunkban ilyen roncsokat fogunk kutatni, mint például ezt itt a lila terület környékén. Ilyen roncsokba próbálok bemenni, mivel most már a lézervágót ugye lekraftoltuk, úgyhogy behatolunk gyakorlatilag mindenféle bázisokra, ahogy csak be tudunk, ha egyáltalán be tudunk menni. Mindjárt megnézzük, hogy mi a helyzet itt, mintha talán lenne lehetőség a roncs belsejébe. Fémhulladékok. Oké. Jó napot! Aha. Ide már a lézervágóra szükség is lesz. Amit beteszünk ide így. Hoppá! Hoppá, hoppá! Közben elfogyasztunk még egy üdítő italt. És tovább nézelődünk. Ez mi ez? Egy részvezeték, mint olyan loot cucc. Ellátmány láda kinyitása. Jó napot kívánok, lezárt ajtó. Ilyeneket kell keressünk amúgy. Mert ugye az a célom, hogy a Marguerite questline-t is csináljuk. Neki viszont meg kell javítani azt a kommunikációs szarságot, vagy inkább nem megjavítani, hanem blokkolni kell. Aha, ez kell nekünk. Azt hiszem. Párhuzamos feldolgozó egység töredéke. Ugye ebből kell 3 darabot összesen találjunk. Miközben itt üvöltenek az állatok. Adjunk oxigénért. Oké. Aztán pedig vissza. Visszamegyünk. Szétnézni. Belül. Ez az ajtó, ez nem nyitható. Megpróbálunk még tovább jönni a roncsba valahogy, valamerre, valamilyen módon. Lehet, hogy nem megy majd, és egy másik roncsot kell keressünk. Mert lehet, hogy ez ennyi. Itt valami volt. Lehet, hogy egy hal, nem? Hát lehet, hogy ez a roncs, ez így ennyi. Találtunk egy töredéket. Már az is valami. Egy-két tárgyat, amire annyira nincs szükségünk, de... hát megtaláltuk. Kész. Jó. Ne az energiacellát vedd ki, hanem szállj be. Azt kell megnézzük, hogy van-e esetleg még valahol bejárata máshol ennek a roncsnak. Más részébe tudnánk bejutni. De nem valószínű amúgy, hogy van ilyen. Na. Ó, jó napot kívánok, leviatánok! Itt lefelé lehet menni, de... nem tudom, mit találunk ide lent. Ha lejjebb jövünk, körülnézünk. 650 méter mélyére le tudunk menni, úgyhogy semmi akadálya, hogy egy kicsit mélyebbre merüljünk itt. Hát, ha van valami érdekes, sose lehet tudni. Ó.
Itt már jártunk. Ki van itt? Az kell nekünk, amúgy, csak mondom. Nagyméretű kristály formáció. Szép. Töredék. Volt, láttam, hogy volt ott még egy. Valahol, csak most az annyira nem érdekel engem. Majd lehet, hogy mégis. Ez torpedókar például. Ez is torpedó. Na mindegy, beszkenneljük. Ott van például Kianit. Még egy torpedókar. Veszélyes terület amúgy ez már. Összességében. Ó, jádemembrán. Ez vonó kartöredék. Oké, ez vonó ágyú. Jó, amennyire lehet, mi megpróbálunk merülgetni, meg itt keresgélni dolgokat. Lehet, hogy találunk érdekességeket. Olyaj! Ajjajjajjajjaj! Ez nem volt túl kellemes. Találkozás. Hú, bazd meg, el kéne menteni a játékot. Úgy érzem, hogy itt ez az a pont, amikor ezen túl kell lenni, amikor Leviatán támadás ér minket. Be. Ha látok kianított, azt mindenképpen el akarom vinni. Ó, basz, meg itt van azért. Ne! Nem.
Ne bántsál! Hogy került ez mögém? Kurva életbe. Valahogy vissza kell jutni. Félek kicsit. Azért nagyon mélyen vagyunk már. És még itt lehet mélyebbre menni. De van kianit, még egy darab kianit. Kísértjük a sorsot. De hát ezeket össze kell szedni. Nem sűrűn jutunk a kristályok ilyen közelségébe. Ez egy bányászható kianit speciális specializáció. 750 méter mélyen vagyunk. Azért az már elég durva. Az ezüstérc. Igen, ide lépegetővel érdemes lejönni, fúrókarral, mindennel együtt. És varázsolni dolgokkal. Beakadok a textúrába is, nagyon jó. And yet I feel certain there is something important below. A facility or a body compartment. Perhaps both. Igen. I cannot tell. Valami van ide, itt ezen a részen. Érzékeli Ellen. Van már egy csomó kianitunk amúgy, azzal lehetne valamit kezdeni amúgy. Talán gyűjtünk ilyen izékat is. A gyémántot is elvisszük, hát az nem terem mindenhol. Ez mi? Nikkelérc! Az is kell, baszki. Mi a szarért van mészkő ilyen mélységben? Hát csak ezt kérdezném meg. Ott még van kianit. Nikkelérc, hát jó lenne még találni. Na tessék. Csak mondani kellett. Nagyon, nagyon barú ez a hely amúgy, nekem nagyon tetszik. Laknék itt. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. A kurva életbe. Messze van nagyon? Hát... Talán odaérünk. Nem biztos. Kösz. Mentsük el, baszki, meg fogunk halni. Fixen meghalunk. Aj, ne, a nikkelérceim.
Meghaltál, és elvesztettél néhány tárgyat. Az összes nikkel ércet kb. Na de hol lehetnek? A nikkel érceink. Amik valahol lebegnek a levegőben. Szerintem. Kurva életbe. Csak megtaláljuk itt a nikkel érceket. Nem. Be kéne szállni a gépbe. Egyenesen jöttem a Sea Truckhoz, nem? Akkor, hogyha egyenesen megyek majd visszafelé, akkor szerintem megtalálom a elhullajtott felszerelést. Warning. Maximum depth reached. Hull damage imminent. Nyugodjál meg, jó? Semmi probléma. Az ott úgy nem jó. Bassza meg, hol vannak a nikkel ércek? Amiket elhagytunk. Az anyja picsáját. There is definitely something of value nearby. Oh! It could help you build my body. Ne idegesítsél. Itt van valami. Van, bizony. Ott lent. Hoppá! Akkor már hadd nézzek rá a mélységi modulra, hogy a nikkelért az mennyire lesz fontos nekem. Vagy elég lesz a kianit. Tengeri kamion. Mélységi 3-as. Kell hozzá 3 nikkelért. Aha. Bassza meg. Akkor még 2 nikkelércet kell keressünk. Mentünk. Jó napot. Nikkelérc van. 2 kéne. Építész komponens. Építész alkotó elemei. Our designs provide for redundancies. Given your current location, I think they could still be improved. Your feedback has been noted. Okay.
szerveit találtuk meg neki. Már csak a szövetekre lesz szükség. Remek. Örülök neki, hogy egyel beljebb vagyunk már. Tényleg már csak a nikkelércre lenne szükségünk. Itt nincs semmi. Tényleg semmi. Ez nagyon érdekes. Fölfelé kell most már menjünk. Opa. Nikkelérc! Jó napot kívánok! Ez kurvára nem Nikkelérc. Ki van itt? Az van dögivel. De már megtelt az eszköztárunk, bassza meg. A fémhulladékot eldobom abban a pillanatban. Kéne azon Nikkelérc. Veszedelmesen. Ez az. Itt volt gyémánt is. Azért figyelnek el az oxigénre, mert... Erre jöttünk az előbb, nem? Akkor meghaltam. Ha így folytatom, megint meghalok amúgy, csak mondom. Na jó, menjünk vissza, mert fogy az idő. Majd lesz Nikkelérc. Vagy nem. Hoppá! Required for the construction of my corporeal form. This is as close as I have come to autonomy. Az ott nem néz ki jól! Such a way with words. Is that sarcasm? It was. You're learning. Maximum depth reached. Nem! I was wondering if you miközben could... Miközben beszélgetünk, be akar ölni egy leviatán. To find a cure. Bocsánat. You infected. Couldn't you just make a new body? As you can see in the components you have scanned thus far, the forms we require combine biological and mechanical parts. The tissues you have scanned were developed from the DNA of 27 separate alien species. 27? Nagyon örülök. That seems greedy. And wouldn't that mean that anything that infects a body you've manufactured can potentially learn how to infect all those other species? Nem már, takarodj! Yes. That is why a cure was imperative. A szerelés közben megtámad, bazd meg. A rohadt geci. Még mindig keressük azt az egyetlen Nikkelércet, aztán elmehetünk innen végre. Amint megvan. Mi ez? Magnetit? Ne idegesíts, nem is láttam még a játékba. Magnetitet. De vajon hol haltunk meg? Az ott Nikkelérc, ugye?
meg ezüst, akkor megvan a három nikkel ércünk. Ha minden igaz, amúgy. Úgyhogy ha úgy van, akkor elhúzhatunk innen. Tengeri kamion, mélységi modul 3. Plaszta célrúd lesz, kettesben van. Oké, akkor vissza tudunk ide jönni. Kianitunk van elég, igaz? Elég sok. Oké. Na, akkor itt az idő tiplizni. És akkor elvileg ezen a területen mindenképp vissza kell ide jöjjünk, mert még mélyebbre menni kell lefelé. Nem. Hagyjál most már békén. Csak nem tudom, hogy hogy jutok innen ki, most így hirtelen. Igen, én fölfelé szeretnék menni, ne haragudjál már, megérte. Csak nem tudom, hogy hol van a kijárat, meg ott meg akar enni engem egy ilyen szörnyezet. Tudom, hogy mindjárt reped a hajó. Tudom, de nem tudom, hogy mi van. Azt meg, damage imminent. Én értem. Csak közben meg akarnak enni. Vágod? És itt vagyok a plafonon. A vágod a vakerom. Na kurva anyját! Lehány! Kösz! Jól esett. Nem tudom, hogy merre van a kijárat amúgy, csak szólok. Megpróbálunk fölfelé tekintgetni. Mint hogyha felfelé mennénk, de nem olyan biztos ez, de... Calorie intake recommended. Jó, hát még... Még ez úgy kellett. Ne! Húzzál a picsába! Nem ér el, ugye? Húzzál a picsába. Nem? Vonyítsá itt, bazd meg. Oké, talán kifelé megyünk most már itt a pokolból. Erőteljesen. Ha 400 méteren vagyunk. Pingvin. Cucs. Ez Margaritnek a bázisa. Wow. Tényleg az is itt van. Igen. Szóval, ha látunk majomfészket, azt érdemes megkukkantani, mert
mindig vannak szkennelhető dolgok, de most pont nem jön egy se szembe. Milyen érdekes. A játék nem akarná, hogy megtaláljak dolgokat. Ez a hang, amit az előbb hallottunk, ez furcsa. A Subnautica 1-ben egyetlen egy helyen hallottuk ezt a hangot. Mégpedig a... itt van amúgy roncs. Valahol. Észak-nyugat, akkor délkeletre kell majd jönnünk vissza ide. A bázistól. Hát a Subnautica 1-ben volt egy rész, ahol voltak ezek a kék ráják, nem tudom emlékeztek-e. Lent a Lost Riverben, ahol meg is építettünk egy időben egy bázist. És ott például a ráják, a kék ráják adták ki ezt a hangot. Viszont ebben a játékban nincsen olyan rája. Szóval érdekes, hogy akkor mi a faszom adja ki ezt a hangot? Hát benne hagyták ugye a hangeffektet a fejlesztők ebbe a játékba is. Holott nincs olyan lény, ami kiadná a hangot. Ez benne az érdekes. Mindjárt otthon vagyunk, és akkor megépítjük azt a mélységi modult, hogy meg legyen építve. Emergency. Starvation imminent. Seek calorie. Hát jó, pazd meg, hát megyek enni, hát ne hagyjál ma végén, hát a szervezetem éhezik, hát kösz. Úton vagyok, keci. Azt már mindjárt nem fog éhezni. Nem csak a szervezet, ami éhezik, látszólag még a hajónk is eléggé energia hiány van. Welcome aboard, Captain. Na, itthon vagyunk. Szól a Nerd Out. Azt megyünk, akkor eszek, baszod. Nem igaz. Vital signs stabilizing. Mindjárt le kell pakolni itt a dolgokat. És akkor lesz hely, minden ilyen jóság. Kell 4 darab kianit. Rész, amit most itt hoztunk. Mondjuk ez kell majd a plaszta célhoz. Az, amit le kell pakoljunk, az azt se tudom micsoda. Szerintem a kristály jellegű dolgokat lepakolhatjuk. Gyémánt és társai. Csak már nem fér el. Abazd meg. Schulerakódás. Na az az, amit fogok és kivágok innen. Nem is akarom látni se. Jó, magnetit, van egy magnetitünk, bár nem nagyon lesz rá szükség, de van. Jó, az zene, amúgy szeretem. Mi az, amit akartam vinni? Még titánt, ugye? Meg kell plasztacérúd. Kraftolni. Azt sem tudom, hol van a fabrikátor, olyan rég használtam. Plaszta célrúd! Ahhoz kell lítium. De van nálunk, hál' Isten, pont 2.
Oké. És akkor már csak arra van szükség, hogy kivegyük a kettes mélységi modult a hajóból. Hogy... nagyon ügyes vagyok. Kurvára bazd meg. Kettes mélységi modul az itt van. Kivettük, nagyon jó. És akkor megyünk. És lekraftoljuk. Most kérdés, hogy a módosító állomásba? Igen. Hármas mélységi modul, tessék, már épül. Oké. Hát akkor visszatesszük. Tehát ez egy ilyen művelet. Műveleti műveletkedés. Ott a hármas mélységi modul most már 1000 méter mélyre le tud menni a kis gépünk, ami rettentően jó. Kiszedjük a receptet, ami nálunk van még dolog, azt majd szépen. Kukánk nincs amúgy, nem csináltam kukát. Hát ide nem. Hova tettem vajon kukát, ha tettem egyáltalán, de nem. Jó, nyugodjál meg. Itt van erős paprikafánk, annak leszedem a termését. Étel H2O, olyan mértékben feltölt, hogy beszarcba húgyozol. Bam! Ott is van! Maxon! Öcsém, Maxon! Rá is mentünk egy brutál nagyot. 37 percnél járunk. Jó. Nézzük meg, hogy mit tudunk kraftolni még. Lépegető hőreaktort. Igen. Az a baj, ami nekem nagy bajom, hogy semmilyen... Tehát semmilyen modult nem tudtam még építeni. Amúgy kukát azt szeretnék csinálni. Mibe kerül az? Kettő titánba. Ezt megépítem. Megépítjük a kukát valahova. Mondjuk. Ha már itt kerestem fent, akkor ide tesszük a kukát mondjuk. Szemetes, oda tesszük. Nincs nagy jelentősége, most csak azért csinálom meg ezt, hogy visszacserélem a javító készletemet. Hol van? Javító eszköz. Ide. Igazából csak azért kell ez a szemetes, hogy bele tudjam tenni a sólerakódást, mert nekem az nem kell. A bioreaktorban van még craft, azzal nem kell foglalkozni. Kianitunk, van dögivel, arany, hát mindenünk van jóformán, ami csak kellhet. Üvegünk is van, mindenféle csudi dolog rendelkezésünkre áll. Energiacellánk is van egy kézben, fene tudja miért. Jó, egyelőre a pingvin cuccokat is lepakolom ide, mert csak foglalja a helyet, azt meg nem szeretem, hogyha valami foglalja a helyet. Elemeket cserélünk. Mert itt azért vannak problémák, ahogy látjátok. Az irányítás megőrít. És akkor... Na, hello. Nincs több teli elemünk. Úgy látom, nincs. Akkor kiszedünk egy elemet még. Azt meg megfigyelök. És akkor ebbe is teszünk elemet. Mentünk egyet. Remek. Remek! Visszanyerő, nem kell. Fabrikátor.
Akkor lépegető modullal gyakorlatilag meg vagyunk szerintem. Itt láttam valamit. Valamelyik tárolóba. Lehet, hogy ebbe volt. Ugye ez a tároló modul, ez lépegetőhöz való. Most érdemes lenne megnézni, hogy a lépegetőnk az mibe kerül elkészíteni. Zománcozott üveg, számítógép, chip, energiacella, plasztacélrúd. Meg lehetne csinálni, csak az a baj. Hogy teherszállító hajótároló modul az, amire nekem szükség lenne, ez a dokkoló, hogy egyáltalán tudjam magammal vinni a lépegetőt, mert anélkül nem sok értelme van, az az igazság. Ez nem ad vizet? Érdekes. Akkor eszünk patkót. Jó. El kéne kapjak pár halat, hogy legyen palackos vízünk. Aztán majd lehet, hogy meg kéne építenem a víztisztítót, csak ahhoz meg új szobát kéne építsek, mert az elég nagy darab szar. És hol van az amúgy? Ezt tudom, hogy kell hozzá. Hol van a víztisztító? Van egyáltalán nekünk olyan receptünk? Visszűrő, ott van. Kell hozzá aerogél, rézvezeték, meg titán. Meg tudom csinálni pikpak igazából. Csak mondom, egy új szoba kell hozzá akkor valahova. Mi volt az? Kell hozzá titán, 3 biztos. Kellett hozzá rézvezeték, meg aerogél. Mi sem egyszerűbb, mi? Hát aerogélunk úgy látom van. Gyakorlatilag le tudom gyártani. Csak kell még titánt, akkor kiszedjünk. Várat. Jó. Hol a zsilip? Nézzük, hogy hová tudnánk tenni még egy szobát a víztisztítónak. Hát tudunk bővülni igazából. Nem tudom. Merre tudnánk bővülni, az itt a kérdés. Megnézzük. Hogy merre tudnánk bővíteni. Tudnánk erre is bővíteni végül is. Csak ez nem csatlakozott hozzá. Mi elég jégáz. De miért van? Lehet, hogy itt van valami. Vagy a megerősítés miatt. Hát... a több célú helyiség az hova férne el, az itt a kérdés. Emeletet még tudunk húzni. Azon nem múlik, csak... nem akartam már még egy emeletet húzni rá. És ide.
Oké. Welcome aboard, Captain. Végül is. De várjál, mert bazd meg! Ez nem is akkora építmény, hogy ehhez kell egy másik szoba. Lehet, hogy elfér itt valahol, nem? Hát... elférne bármelyik falon. A zenedobozt lebontom. Akkor lehet ide fér, nem? Majd mindjárt megnézzük. Nem fér ide. Le kell szedni a legerősítést. Akkor viszont odafér. Ott van! Nagyszerű. Hát jó. Á, ne! Bassza meg. Ez probléma. Na mindegy. Elúszik a bázis, elúszik a bázis! Kurva életben. Levettük a megerősítést, és abban a pillanatban elúszott a bázis. A picsába bele. Három tiszta víz az egész. Kurva életbe. Most mehetünk javítani. Beszakadt a fal. Bassza meg. Bassza meg! Nézzétek meg, tele van vízzel a bázis. Hol szakadt be a fal? Itt ugye? Hol? Ott beszakadt. Kurva anyját. Valahol még ott a hajónál be volt szakadva. Na most aztán tisztíthatod a vizet, mert az egész bázis egy víz. Itt is beszakadt a fal. Még valahol beszakadt, nem? Haló? Hol van még luk? Akkor lehet, hogy fent mi? Remek. Kösz! Szivattyúzzál, öcsém, szivattyúzzál. Hihetetlen. Na mi van? Nagyon lassú ez a szivattyú. Na már jön le a víz. Zárva kellett volna tartani. Na mindegy. A saját bázisomon belül bazd meg, megfulladok. Hát hihetetlen, mi? Na jó, vaskacok. Ennyi volt a mai epizódunk. Megáztattuk kicsit. Hát így kell felmosni, gyorsan mindent, falakat, plafont, mindent szépen letakarítani, úgyhogy eláztatjuk az egész bázist. Következő epizódban visszamegyünk a kristályos területre, és felfedezzük, hogy mi van még odalent. Remélem akkor is velem tartotok majd. Köszi szépen a figyelmet, sziasztok!